Szevasztok srácok! A mai videóban játszunk Készó Late Night Shift. Egy Late Shift, szóval olyan horror játék. Úgy kéne lenni, hogy a barátom jön 16-20 szerintem, és addig ezt kipróbáljuk, és remélem addig már megjön. Remélem tetszeni fog ez a videó, és remélem a gatyám addig nem lesz olyan. Remélem tetszeni fog. Iratkozzatok föl, és like, de ha nem, valami este az ágyad alatt lesz. Ezért kell feliratkozni és lájkolni. Na. Szevini 24, szóval 24-ig vagyunk, hogy 24 óráig vagyunk, úgyhogy azt gratulálok. És még csak I needed the money, so I took this night job. It was worst mistake of, it was the most, nem érdekem bírok. Szóval a legrossz, szóval kellett a pénz, és ezt a night shiftet választottuk, és ez volt az életem legrosszabb döntése. Jó reggelt kívánok, kopasz fehér, fekete szemű. Look who finally decided to show up. What happened? Got lost on the waiver. Szóval, hát, meg nem tudom akkor, nem tudom. Nézd, lássuk, hogy nem bírom, oké. Whatever, dude, half an hour and whatever, dude, half an hour is half an hour. You know I got a life outside this place, right? Yes, my bad. Just clock in already, but the boss left you something. Hagyó! És hol klokkoljak be, te? Úgy csináld, mint ha majd dolgoztam volna. Nézzük. Joy Hops, Bits, Great Noodles, biztos rossz, Brain, inkább nem olvasom. Mi kész? Custom can. Oké. Jó, azt megdöntöttem, megint klokkolok, és én már megyek ki. Ne! Mike said the boss that... Előbb az nem volt ott, de lehet, hogy ott volt, de én megvakult. Na. Take the mop to clean the floor. És... Coca-Cola. Az lett csukva, hagytam úgy. Csak így elteleport. De ha itt vannak ennyi nyomok, akkor meg itt ezeknél hol vannak? Na, nagy eszű ez a játék. Ez meg mi? Kutyák ide tojnak a nyíhe. Itt dolgoznak, nem tudom. Itt dolgoznak igazából. A V-Buck kell a V-Buck.
fizetned a pénzt, hogy vegyek játékokat, mert nekem kell. Na, ez legalább realisztikus játék, mert legalább vissza is kell tenni, nem csak annyi, hogy elteleportálj. Mert annyira több. Mi van? Nem is... Mi volt? Szóval nem olvastam el gyorsan. Ne! Dön, hol van a Glock 19? Kell Glock 19? I need the Glock 19! 24. Nézzük. Aki itt előbb volt, itt hagyta. Itt van 2, akkor miért nincsen még egy gyerek itt? Hé, Pali, gyere ide, valamit súgok, gyere, igen, gyere. Álljál be ide hozzám, álljál ide. Az mi? Late night, huh? Late night, huh? Bet you're not thrilled to be here. This place always feels a bit off at night, don't you think? Yeah, it's a bit quiet, not that much to do. I mean, it's a job, just doing what I have to do. It's quiet that make it weird. Yeah, I got a guy like you, probably just trying to survive, but you don't get yeah, whatever, you mind checking these out for me? Nem! Hát takarodjál majd, nem érdekel. Kell kis WC papír, mert van itt bőven. Should I check the board for next? Nem, inkább én takarodok haza. Nekem is van életem, más munka igazából. Check the shelves for expired products. Romlott, akkor egyik patkányok. Amikor az van, hogy nem kéne patkány a boltból lenni, meg házakban. Most pont igen. Én nem csinálom ezeket. Ez üli, ez narancs, vagy mi? Ahogy persze nem jönnek a... Az egész nem lehet, legalább better... Valami más lehetne, nem? Ne! Kész! Oh! Cső! Mi az a járás? Olyan, mint a Big Muscle. Olyan, mint egy csajt szerezne. Hé, készül, azért óvatosan a nagy hasaddal, Nézd a szemem. Mi az a járás? Mi ez a járás? Én még ilyen járás sosem láttam. Persze vesz egy chipset, már nézzük már. Ez a járás. Én nem bírom ezt a járást. Azt ne lássa, itt semmi nincs. Semmi. Igen, forduljon le. Nézzük. Persze az édességeket csak. És melyiket vetted ki? Akkor legyen 101 millió.
Nézzük mit vesz. Ha persze ennyit veszel, akkor van neked Pop-Tarts, nem tudom, mac and cheese, nem tudom, chips, egy chips, 2 chips. Készó reggeli, ez készó reggeli. Keep you waiting, I needed to stock off on energy for tonight's stream. Hey, itt nézem! What a surprise, my favorite customer. I knew. Ezt hoztam. Én tudtam, hogy te megjössz, mert már a föld elkezdett rezgetni. Bro, this just a warm-up, I'm about... Mi ez csak? Elkezdi, ez csak bemelegítő. Még az összes étteremben, a Citybe elmegyek. If you... Wait a second, where are the weapons? Oh. Jaj, meg fog enni! Ajjaj! Never seen a guy lost his mind just... Azután én már megyek haza, azt már megláttam volna, hogy már vége van. Akkor a jumpscare-t fogok most kapni. Pont most kell, az első lehetett volna az. Szerintem itt folytatom, mert már húgyálok.